A megszállási emlékmű tervezője szerint a szobor körüli helyzet balliberális bizniszpolitikusok, művészkörök aknamunkájának következménye. Itt a Magyar Krónika második száma, ám jóval kisebb az érdeklődés, a közszolgálat Orbánt éltető szerkesztője viszont fontos feladatot kapott. Vendégeink Vári György, a Népszabadság és a Magyar Narancs kritikusa, és Bencsik Gábor, a Magyar Krónika főszerkesztője, a Demokrat alapigazgatója. Jó estét kívánok, Somos András vagyok, ez a Hírvita. Olyanban még nem vettem részt, amit Hírvitának hívnak, és csak egy vendéges műsor, de megpróbálom képviselni azt az álláspontot, amit a Magyar Krónika szerkesztője esetleg felvethet mindazokkal kapcsolatban, a kritikákkal kapcsolatban, amiket mondjuk Vári György elmondana. Minden esetre van egy pár témánk, amit meg fogunk tudni beszélni, amíg megérkezik Bencsik Gábor, hiszen nagyon várjuk ide a stúdióba. Azt mondja az egyik hír, hogy én tudom, hogy te olvastad mind a kettő krónikát, ha már ide beülsz, akkor felkészült legyél. Azt mondja a hír, hogy ugye majdnem a több mint a felét, 5821 példányt a 10500-ból ingyenesen át kellett adni közintézményeknek, ugye? Igen. És 3700... Hát, ha jól értem, hogy legyünk egy kicsit nagyvonalúak, különösen, hogy nincs jelen a beszélgetőpartner, hogy ezt eredetileg is így képzelték, hogy terjeszteni fogják, ezt el szoktam mondani Kerényi Imre, hogy ez nem egy üzleti vállalkozás, hanem nagyon fontos, hogy hát az üzenet az eljusson. Tehát ez egy misszió, és ezért inkább adják ingyen közintézményeknek. Mindazt a dicsérő szót, amit itt most a műsor előtt ejtettünk a Magyar Krónikára, azt gyorsan elmondjuk, és a kritikákat későbbre tartogatjuk. Ez a javaslatom. Mit szólsz? Én kész vagyok, én minden dicsérő szót elmondtam a Magyar Krónikában. Értem. Egyébként az ember, ha kezébe veszi ezt a kiadványt, akkor egyet biztos, hogy állíthat, hogy nagyon odafigyeltek arra, hogy ez jó minőség. Ez így van, igen, ezt valóban hozzá kellett volna tenni. Kicsit csalódást keltett ugyan, hogy Orbán Viktor nem saját cikket írt, hanem egy korábbi levelét közölte az első számban. És ez ugye most se változott. A másodikat én magam nem láttam. A másodikban a Tisza szobornak az avató beszédét lehet elolvasni, mi ugye szintén másodközlés, ezt hallottuk akkor, amikor maga az esemény lezajlott. Tehát nagyon izgulunk, de egyelőre még csak másodközölni sikerült Orbán Viktort a Magyar Krónikának, de biztos, hogy nem sokára önálló szellemi termékkel fog megörvendeztetni minket egy regény részlettel, egy versen, egy színdarab jelenetével, ki tudja. Jó, akkor beszéljünk, amíg megérkezik az igazi vita partner, arról az interjúról, amit a Heti Válasznak adott Párkányi Rá Péter. Ugye ő az, aki a szabadságtéri eredetileg német megszállás évfordulójára létrehozandó, kiemelt nemzetgazdasági szempontból fontos beruházásnak a megalkotója, és egyébként ő egyedüliként lett kiválasztva erre a közbeszerzési pályázatra, de nem szólalt meg addig, amíg át nem adják az alkotásod. Na most ugye nem adták át, ez a probléma. Na jó, de hát már legalább meg lehet tekinteni, és hát azt kell mondanom, hogy tényleg önmagáért beszélt, tehát hogy most már azt gondolom, hogy kár is volt megszólalni. Tehát, hogy mindent tudunk, mindent látunk a körülményekből, ugye magából a műalkotásból, amennyi már közszemlére tétetett. Hát nagyon nehéz szavakat találni, tehát hogy csoda, hogy ez Párkányi Rá Péternek sikerült, és hát éles szavakat sikerült találni. És akkor megérkezett történelmi pillanat. Bencsik Gábort üdvözlöm a Hírvitában, örülök, hogy megérkeztél, szervusz. Kitartottunk addig, amíg nem jössz, mert hogy elkezdtük dicsérni a Magyar Krónikát, ezt nem tudod már, esik. Csak a kritikát fogjuk mondani. Ott tartottunk, hogy legnagyobb sajnálatunkra a miniszterelnök a második számban sem valami eredeti művel jelentkezett, bár ez kétségtelen, hogy a beszédeiben sokat ő ír, de az a másik fele a történetnek, hogy nem egy eredeti cikket, vagy egy új témában megalkotott művet jelentetett meg. Miért? Hát én gondolom, hogy elég sok dolga van most. Egyik kampány éri a másikat. Én tudom, hogy ezek számára fontos írások, és lényegében ő írja. Azért mondom, hogy lényegében, mert bizonyos szint fölött az ember körül van egy stáb, aki segít neki az írásban, adott esetben meg is ír rengeteg protokoll anyag közül valamit. Ezeket ő írja. Én abban bízom, hogy lesz olyan anyag, ami kifejezetten ide szól. Egyelőre ennyi jutott. Világos. Ennyire jutott idő. Gyuri azt mondta, hogy az kétségtelen, hogy ez nagyon-nagyon igényes
kiállítású ez a Magyar Krónika, és ezen a ponton szakítottam meg, de hát partner volt, tehát hogy most jön az, amiért a Gyuri azt mondja, hogy vannak olyan észrevételei a Magyar Krónikával kapcsolatban, amelyek mondjuk talán magyarázhatják, hogy miért nem sikerült nagyobb példányszámban értékesíteni még az elsőt. Kezdjem én? Igen, talán igen. Boldogan nem, hát én az igazság, nem akarom megbántani, de hát köszönöm, szóval mulatságosnak találom ezt a vállalkozást, tehát amit a Kerényi Imre miniszterelnöki biztos, ugye? Igen. Megbízott, bocsánat, miniszterelnöki megbízott úgy szokott mondani, hogy hát nézzük csak a jót, hogy vegyük észre azt, ez hiszem az önvezércikkének címe volt, hogy kinyílott a pitypong, de hogy hát az a helyzet, hogy ezt vezércikkek írása nélkül is észreveszik az állampolgárok. Tehát ugye a nyilvánosságnak egészen más a feladata, mint hogy erről az örömteli fejleményről, hogy kinyílott a pitypong, beszámoljon. Ehhez nem kell nyilvánosság is, ehhez nem kell közvetítés. Ez végtelenül naívnak találom, vagy hát ki tudja, szándékoltan naívnak azt az elképzelést, hogy erre vezércikben kell felhívni a figyelmet. És hát olyan szájbarágós is, tehát nyilván ezért vihog mindenki, lényegében pártállástól függetlenül azon, hogy a Magyar Krónikával mi a helyzet, ugye a híres felkérő levél óta, amelyik gyorsan nyilvánosságra került a Kerényi úré, mert hát köszönjük, tudjuk, tehát hogy van valami zavarba ejtő ebben, hogy valaki tényleg azt képzeli a nyilvánosság feladatának, hogy erről beszámoljon, egy kicsit olyan, mint egy Szabolcska Mihály költemény, vagy még inkább a Karinti féle paródiája, hogy hát csak a jóval foglalkozzunk, a széppel, a szelídséggel és a szeretettel, holott hát nagyon nemes érzelmek vezethetik például a felháborodást is, nem? Tehát szolidaritás mindazoknak az igazságtalanságoknak az áldozataival, amelyek hát lépten nyomon követik egymást Magyarországon, nem telik el nap anélkül, hogy ötször ne kelljen mérhetetlenül felháborodni másokat ért igazságtalanságokon. Gábor. Én vihogást pártállástól függően hallok. Nagyon jól kitapinthatóan pártállástól függő ez a hang. Azért hányan voltak, akik a jobb oldalon úgy érezték, hogy ezt talán mégse kéne bevállalniuk az életrajzukba, vagy publikáltak a Magyar Krónikában, nem sokan. Lényegében a Heti Válasz összeszerzője, a Mandiner összeszerzője. A szívük rajta, majd meggondolják magukat később. Elég jó a szerzőgárdák. Én őszintén szólva teljes rendben vagyok már azzal a szerzőgárdával is, amik az első két számban megjelent. És az mi az, hogy az Csukás István és hogy folytatom, hogy folytassam a gondolatot. Csukás egy nagyon jó költő, kevesen tudják, ebben hogy kevesen, milyen jó költő. Ez egy nagyon jó verse. Ez így van. Nagyon összecsengett azzal, amit én gondoltam. Ezért megkértem a Pistát, hogy adja oda a versét, és ő örömmel adta. Én meg vagyok tisztelve, hogy Csukás verset adott a Krónikának. De nem arról szól a dolog. Az a vezércikk nem arról tudósított, hogy kinyílt a pitypong, az egy játék volt. Természetesen egy reflexió valamire. A vezércikk is arról szólt, és az újság is arról szól, hogy az élet szép. Én 35 éve vagyok újságíró. Megértem a Kádár rendszernek is a vitáit, ismerem azt a médiavilágot is. Őszintén szóval én meglepődve látom, hogy kialakult a magyar médiában félig-meddig világjelenség is az, hogy egy fölényes, gúnyos, cínikus távolságtartása szemléljük a világot, és minden rossz. Én szerintem nem rossz minden. Az élet szép, kérem, jelentem, szép, tele van értékekkel, a mi magyar országunk is tele van értékekkel, és azt gondolom, hogy lesz egy olyan közönség, önnek nem kell megvenni a lapot, de lesz egy pont olyan közönség, megvettem. Megtisztel vele. Lesz olyan közönség, akinek kellemes perceket, órákat fog nyújtani az alap, és ez nem kevés. Én szívből kívánom, hogy a Fidesz párt alapítványa továbbra is gondoskodjon ezekről a kellemes percekről és órákról. Én csak annyit akarok mondani, hogy nem arról kell írni, ami szép, arról kell írni, ami van. Van egy csomó szép dolog, és nyilván ezekről is lehet beszélni, szerintem nem ezen a szinten, hanem azon a szinten, ahogy mondjuk a Csukás gyönyörű másod közölt verse teszi, az tényleg egy nagyon szép vers, csak hát ugye másod közlés. Tehát, hogy az például egy költemény, amiből valóban megmutatkozik valami arról, hogy milyen fantasztikus az élet, az rendben van. De egy vezércikk, amelyik elmeséli,
hogy képzeljétek el, ha lúgal az első lába, akkor is érdemes mosolyogni. Tehát semmi, ezt a közhelygyűjteményt felütöm, megtalálom, kinézek az ablakon, magamtól jó kedvem lesz. Nem ez a nyilvánosság dolga, félreértés ne essék, zavarni nem zavar, erkölcstelennek nem találom, arra költi a Fidesz párt alapítványa a pénzét, amire akarja. Egyszerűen mókásnak találom, de hát legyen ez a legnagyobb bajunk. Higgy el, nemzetközi kutatások vannak erre, egész meglepő kutatások. Magyarország lakossága zavarba ejtően pessimista. Élmezőnyben vagyunk a pessimizmusban, és ez nincs rendben. És ez nem politika. Ez az, hogy én azt látom, hogy Magyarország egy fiatal értelmiség, különösen annak a nagyvárosi része, én itt születtem Budapesten, a 8. kerületben, hangsúlyoznom kell, valahogy úgy önmaga identitását abban leli, hogy lenézi a világot. És tükrözi azt az amúgy is mélyen 150 éve bele, Magyarországba, magyarságba beleivódott rossz kedvet. És én azt gondolom, igen, szolgálom a hazámat, ha tetszik, ilyen nagy patetikus szavakat használok, szolgálom a hazámat, ha ezzel szembeállítok egy erőt, és csinálok egy olyan újságot, amitől az embereknek jó kedvük lesz. A fiatal nagyvárosi értelmiség, most leszámítva azt, hogy sokaknak minden oka megvan a kilátástalanság miatt arra, hogy tényleg szomorú legyen, rengeteg helyen nagyon jól érzi magát. Tudja, hogy messzebbre nem menjünk, a 7. kerületnek a szórakozó helyein, köszönjük, remekül vannak. Tudja, mi lesz? És azt kell, hogy mondjam, hogy én például a Magyar Krónikában tényleg kedvemet lelem. Nem tudom, sokan vannak-e így, de én elképesztően nagyokat tudok nevetni, tehát ha én célközönség voltam, mint nagyvárosi értelmiség, akkor teljesült a feladat. Szereti kinevetni a világot. Nem, szerintem a nem mindig érdemli meg a világ a kinevetést. Tudja, mi lesz a vezetőanyag a következő számban? A Romkocsmák. 20 igen, oldalon. Olvastam, szerintem ez egy hatalmas innovációja Magyarországnak és Budapestnek, a belvárosi Budapestnek egy világszám teljesítménye. Megérdemli, hogy büszkék legyünk rá. De biztos, hogy attól leszünk jobb kedvűek. Abban egyetértek, hogy nagyon nagy a rossz kedv, szerintem borzasztó indokolt, hogy így van, nagyon sajnálatos. Az elvándorlás, ugye a KSH mutatója a szegénységről, szóval sok-sok borzalmas katasztrófa történik meg a közelünkben, de biztos, hogy ez komolyan segít. Tehát lehet ebben hinni, hogy minden ilyen szám elején lesz egy főszerkesztői vezércik arról, hogy Istenem, milyen szép a világ, vegyétek észre. Most tehát biztos, hogy lesz. Nincs ebben némi naivitás. A következő vezércik arról fog szólni, hogy vajon Isten léte bizonyítható vagy vitatható. Két flekken. Fogják venni az újságot, ha mindent ellőzünk? Egy csomó embert érdekel, okay. Isten léte. Nem csak azt mondom, hogy gyakorlatilag ja. Ismertette az egész számunkat. Jó, okay, Gábor, ezen a ponton hadd kérdezzek rá számukra. Ti hogy terveztétek az első számot, vagy a másodikat is? Hiszen itt arról van szó, hogy mondjuk 3700 példányt, amely ugye eladásra szánt és a Lapkeren keresztül értékesítetek, annak mondjuk a felét körülbelül sikerült is eladni. És most is azt lehet tudni, hogy egy 3-5 példány számot az elsőből is lehet értékesíteni. Igen, naponta. Ma a szerkesztőségben hogy ezek a számok el. Voltak-e a fejetekben, amikor arra gondoltatok, hogy egy ilyen kísérletnek neki láttok? Ez úgy megy, hogy az ember remél sokkal többet, és fél sokkal kevesebbtől. A lapterjesztés az egy szakma. Tudja, hogy a figyelőnek például mennyi a remitendája, árus remitendája? 64%. A Népszabadságnak több mint 50%, és nem azért, mert rosszul csinálják, hanem mert a lapterjesztés így működik. Egy csomó helyen ott van a lap, de nincs ott a vevője, egy csomó helyen ott elfogy a lap, pedig a vevője még oda menne, olyan nincs. Tehát az 50%, ez független szakembereket meg lehet kérdezni, egy első számra 50%-os értékesítés, egy nagyon jó teljesítmény. Engem például pozitív elepett meg, hogy 550 előfizetőt sikerült toborozni. Ez már a második szám, igen. Az számomra egy, de hát az előfizető az független, hogy melyik szám, nem? Az hát elsőre az... nem lehetett előfizetni, úgy értem. Ja, értem. De hogy ez engem pozitíve meglepett. Többet reméltem, kevesebbtől féltem. Engem is meglepett, ezek aránylag nem tragikus számok egy folyóiratnál. De az más kérdés persze, hogy hát kevés folyóirat kapott, hogy mondjam, ekkora reklámot, mint amit a Magyar Krónika. De én mondom, én igazán semmi jónak nem vagyok az elrontója, én jól szórakozom és szípa. Azt ígérte Kerényi Imre, hogy ő azért dolgozik, hát rengeteg mindenért dolgozik, de másfelől azért dolgozik, hogy a piacról éljen meg ez a lap, és mondjuk ne is kelljen hirdetőket megjeleníteni. Te főszerkesztőként ezt látod, hogy esetleg a harmadik számnál már látszanak a fénypontok az alagút végén?
Először is Imrével nem értünk egyet, én a hirdetést szerettem. Szerintem gyönyörű, tele vannak a nyugati magazinok, amiket én természetesen megnéztem előtte, gyönyörű hirdetésekkel, rengeteg munka, kreativitás azok a bele van rakva. Szerintem az olvasó is szereti a szép hirdetést, úgyhogy én szeretném, majd meglátjuk. A harmadik szám, nem, de hogy hát még messze nincs rentábilis. Egy újság, a jachtmagazin, bármi, körülbelül fél év alatt kezdi megmutatni magát, és másfél-két év alatt derül ki, hogy mit tud. Az én üzleti célom az, az volt a Fidesz döntése, hogy 5800 közintézmény, iskolák, könyvtárak, határon túli magyar kulturális egyesületek Lendvától Beregszászig kapjanak. Én azt kérem a megbízóimtól, mert hiszen engem Kerényi Imre személyesen kért föl, akit viszont a Fidesz vezetése bízta meg, hogy találjon embert, hogy ezt az 5800-at finanszírozzák meg, és én szeretnék fél éven, egy éven belül azt elérni, hogy az összes többi az viszont a piacon éljen meg. Bocsánat, ez azt jelenti, hogy a Fidesz nem zárkózik el attól a tervétől, hogy bizonyos lapszámot egymás után finanszíroz, és akkor utána leáll. Mert ugye ez volt az eredeti terv. Nem ez volt az eredeti terv. Három lapszámról volt szerepel, hogy három lapszámot. Ugye a Fidesznek van egy pártalapítványa. Így van. A Európában pártoknak. Polgári Magyarországért alapítvány. Németországban van ugye a Konrad Adenauer Stiftung, a Friedrich Ebert Stiftung, különböző pártok alapítványa, ezek költenek pénzeket. Azt mondták, hogy itt van három számra pénz. Tessék elszámolni, tessék megmutatni, hogy becsületesek vagytok-e, tehetségesek vagytok-e, rendben működnek-e a dolgok. Persze, de hát azért a hosszú barátság... Jelentős mennyiségű kormánytag publikál ebben az újságban, hát bennük csak megbízik. Ha nem, mi, szerkesztők. Igen, hosszú barátság alapja a pontos elszámolás. Igen. Most készítünk egy kasszát, ez is másfél-két hónap, míg az összes adat befut. Ezen a héten jöttek az utolsó adatok a terjesztésre. Csinálunk egy kasszát, és megmutatjuk. Tetszik így kérni? Nem tetszik így kérni. Esély? Mit mond erre a Fidesz szerinted? Imre azt mondja, hogy igen, ő úgy gondolja, hogy lesz még további támogatás, de még nincs döntés. Ezt most három számot előállítunk. Természetesen előtte el kell dönteni, mert nem lehet lukat hagyni, mert elveszítjük azt a pozíciót, amit három számmal a piacon már megszereztünk. Várom, hogy néhány héten belül ebben a döntés meglegyen. Mielőtt áttérünk a következő témánkra, egyet még hadd kérdezzek. Az első számban volt egy Jordán Tamás felhívás, és ő volt a hivatkozási alap arra, hogy itt gyakorlatilag kiszélesedik a szerzők köre, különböző világnézeti ideológiai megosztottságon túllépő szerkesztői gárda lesz, vagy írói gárda. Egyenesen társutásnak hívta egy régről ismert meghitt szóval. És ez volt ez a felhívás, hogy legyenek pártok feletti nemzeti ünnepeink, mondta Jordán Tamás. Október 23 kapcsán, ugye? A második számot én magam nem láttam, de a Gyuri ebben előnyben van. Azt mondja, nem tudom, hogy azt mondja, hogy kiszélesedett a szerzői gárda. Hát elég sokat, tehát ugye Szentesi Zöldi úr publikálba, tehát a Magyar Hírlapból az erős emberek ott vannak. Tehát nagyon sok, ugye Kerényi úr publikál, a Bencsik András publikált, feltűnően sokan vannak, akiket az előző számból ismerünk, és hát én azért nagyon nagy szélesed, és nem látok első ránézésre. Ez egy szakma. Sajtót csinálni, az olyan, mint a Schusternak a cipőt csinálni. Tehát vannak bizonyos szakmai alapok. Egy lapot meg kell alapozni. Szakemberek, fotósok, újságírók megcsinálják az alapokat. Erre lehet rátenni olyan embereknek a munkáját, akiknek nem ez a szakmájuk, és vagy írnak, vagy nem írnak. Minden hónapban 132 oldalt meg kell tölteni. Ennek a nagy részét természetesen hát az a szerdői gárda fogja a jövőben is elkészíteni. Ez azt jelenti, hogy Szanyi Tibor még nem tud beférni. A következő... De hogy ne? Hát oda vitte a cikkét, nem? És nem jött le? Jó, hát ez egy tréfa volt. Jó. Így is vettük. Oké. A második témánk az a Heti Válaszban megjelent interjú Párkányi Ráb Pétertől. Ugye ha egy kis részletet hadd összegezzek, hiszen ő azt mondja, hogy ez nem egy holokauszt emlékmű, és egyébként a legsúlyosabb eset, amit egyébként ő a kollégáitól hallott, vagy az ismerőseitől, az volt, hogy a német megszállás emlékművének nevezték ezt. Na most tudomásom szerint így írták ki a közlönyben, hogy ez a német megszállás évfordulójára készülő emlékmű. Nem a megszállás emlékműve, az évforduló emlékműve. Német megszállás évfordulójára készülő emlékmű. Nem a németeket ünnepli. De én ezt mondom.
de a német megszállás emlékműve, ugye ő arra gondol, hogy nyilván ez volt a hát, hogy náci, kiírták, itt nem lesz náci emlékmű. Mondjuk a kettő között én csak egy kis árnyalatnyi különbséget érzek, de lehet, hogy ez az én szűklátókörűségem, és akkor tovább megyünk. De hogy azt mondja, hogy ő igazából nem Magyarország ártatlanságát akarta megörökíteni Gábrielben, és akkor már belementünk a részletekbe, hanem az országalmára senki nem figyel. Tehát, hogy az országalma az testesíti meg, amit kiesik Gábriel ujjai közül, azt, amit ő ki akart fejezni, mindenki figyelmen kívül hagyta, hogy az államat és ezen keresztül az áldozatokat hazánk patronusa Gábriel kezéből kihulló országalma testesíti meg, annak az arkangyalnak a kezéből, aki ezer évig védett bennünket, most viszont lehunyt szemmel tűri, ahogy lecsap rá a birodalmi sas, ami egyébként a vádakkal ellentétben nem is birodalmi sas, majd mikor szembesítik vele, hogy de hát az eredeti kiíráshoz csatolt, az ő pályázatás csatolt műleírásban birodalmi sast akart megformázni, akkor azt mondja, hogy ez csak azért mondja a hivatalos eljárásokból, formasságokat kielégítsük. Hogy hát nem gondolod, hogy ez egy teljesen jelentéktelenné és marginálisra teszi annak a komolyságát, hogy itt kiírunk egy emlékezést lehetővé tevő pályázatot, és végül is, hogy komolyan vegyék az emberek azt, amiről szó van. Ez a vita nem erről szól. Ez mindenki tudja. Ez nem egy esztétikai vita, nem egy szemiontikai vita, nem egy szimbolisztikai vita. Egyébként természetesen lehet. Egy köztéri szoborról lehet és helyén való vitatkozni. Én azt gondolom például, hogy az angyal egész más üzenetet hordoz, mint amit a szoborban visel. Én másik szobor, szerintem nem rossz kompozíció, sőt, szerintem ez egy szép kompozíció, ez? Igen. Hadd legyen, jó, én nem akarom ízlésem szerinti. Nem találkozik az üzenet a kompozícióval, én is azt gondolom, ám de, a vita nem erről szól. A vita arról szól, hogy itten a magyarság lerúgja magáról a felelősséget, vagy nem rúgja le magáról a felelősséget. Ekkörül forrósodik, és én azt gondolom, hogy eljött az ideje annak, hogy ez a közbeszédben ez a téma forogjon. Ez téma legyen. Azzal, hogy erről célszerű beszélni, azzal nagyon egyetértek, de azért gyorsan reflektálnék az előző megjegyzésre, hogy itt szeretek mindent kinevetni. Nem, én csak a bárgyúságot szeretem kinevetni, a komoly dolgokat nem szoktam kinevetni. Ezen például végtelenül elszomorodtam, de tényleg most viccen kívül. Tehát ahogy ez az izé kinéz, amit sugal azzal a miniszterelnök, hogy tűzön vízen keresztül verte ezt a rémületet, ami most a Szabadság téren található, a felállításának a körülményei, hogy ugye stikában, sútyomban oda settenkedtek vele. Tehát ennek sokkal súlyosabb az üzenete még annál a kardinális kérdésnél is, hogy mit gondolunk arról, hogy mi történt a Magyar Államban és a Magyar Állammal 44 márciusától. Ez a dolog arról szól, hogy Magyarország miniszterelnöke egy csúnyán elnevelt középső csoportos óvodás. Ez végtelenül szomorú. Egy borzalmasan erőszakos, csúnyán elnevelt ovis, aki addig toporzékolt ezzel a szerencsétlen emlékművel, amíg most ott van, és én biztos vagyok benne, hogy nem sok év fog eltelni, amíg mindannyian, én már most nagyon szégyellem magam ezért az egészért, amíg mindannyian nagyon szégyellni fogjuk, és ezért nem szabad elvinni, legyen ott. Magyarország így nézett ki 2014-ben, maradjon meg az Orbán kormány mementójaként ez a borzadály. Nem sajnos, nincs egy szó abból, amit elmondott, amivel egyet tudnék érteni. Orbán Viktor miniszterelnök szerintem indokoltan gondolta azt, hogy ezt a témát, ami itt 70 éven át titokdobozba volt becsukva, hogy mi a magyar állam felelőssége és a magyarság felelőssége 1944. március 19 előtt és mi március 19 után. Ez egy katyvaszba volt belecsomogva, és úgy döntött, hogy ezt kibontja. Számítva arra, hogy ebből a kibontásból nagyon súlyos viták lesznek. Azt gondolom, az, hogy éjszaka állították a szobort, az nyilvánvaló, senkinek nem volt szüksége arra, hogy Gyurcsány Ferenc 10 000 emberrel az élén kivonuljon, és hatalmas heppajt rendezzen, és egy egészen rossz ízű politikai
sóműsort. Tehát, hogy Orbán Viktor, ha politikai ügyet csinál valamiből, az rendben van, és az az ő felelősségét mutatja ezzel szemben, hogy nem nagyon szeretem enyhén szóval, de ha ezt tételezzük föl, Gyurcsány Ferenc teszi, az nincs rendben. Nem, igen, hát ilyen módon tört, amikor a szimbolikus vitákban agresszívak vagyunk, mint ebben az esetben, akkor számítani kell arra, hogy a törvényes kereteken belül éles ellenvényekkel találkozunk, például tüntetés formájában. Ezt úgy megoldani, hogy stikában odalopjuk ezt az ízét. Mondom, tehát ez inkább szomorú vagy szánalmas tulajdonképpen ez az egész történet. Szánalmaság. Nincs kedve oda nézni az embernek. Ne nézzed. Én mégis azt mondom, egy nagyon fontos a magyarság önképét jelentősen befolyásoló momentum került most az asztalra. Ha én vagyok a miniszterelnök, lehet, hogy másképp teszem ezt az asztalra, de a magyar választók ismételten Orbán Viktor bízták meg azzal, hogy a miniszterelnöknek az lenni a dolga, hogy szimbolikus politikai vitákat eldöntsön. Nem eldönt, kinyit. Nem eldönt, kinyit. Nem volt ezt a vitát, Magyarország felelőssége 19 után. De nem ez a szobor ott áll, elmondta az MTA egy külön a konferencia vita keretében Marosi Ernőtől jeles történészekig, hogy borzalmas mind az esztétikai koncepcióját tekintve, borzalmas mind a történeti koncepcióját tekintve, nem figyeltek oda Ungvári Krisztiántól Marosi Ernőig senkire, Dávid Katalin művészettörténészre és túlélőre, a politikai ellenfelei sem érdekelték természetesen szokásosan a miniszterelnököt, az akadémiai körök sem, semmilyen emlékezett politikai megfontolás nem érdekelte. Orbán Viktor úgy döntött, bocsánat, egy 10 másodperc, hogy ezt a dolgot végigviszi, mert ő mondja meg, hogy mi volt Magyarország múltjában, és nem ez a dolga, nem, és nem is ért hozzá. Fél perc volt. A dolog lényege, nem megmondja, mi van, mi történt Magyarországon, kinyitott egy vitat, és azt mondta, uraim, ezt egy emlékezett politikai vitát, ott van az emlékmű. Betolom a közéletbe, és mostantól nem lehet úgy beszélni róla, hogy eddig. Ezt tudományos vitákon szokták a felek megbeszélni egymással, és utána alakul valahogy. Hát olyannyira beszólta a miniszterelnök ezt a vitát, hogy mi se tudtuk lezárni. És valószínűleg még nem fogják önök sem, mert a hírvita erre való. Köszönöm, hogy figyeltek ránk, és most jön a híradó, viszlát. Köszönöm. Köszönöm.